Szeretettel köszöntünk mindenkit a Manahiti nevében. Tahiti minden tánc történetet mesél, és a következőkben minden egyes koreográfiának más a története, de talán kiemelném az elsőt, mert arra még biztos emlékezni fognak, a legelső az a víz tánca lesz, amikor feljönnek a lányok, és akkor a vízzel fognak a víz mindenféle minőségével játszani, a vízeséstől a patakon át az óceánba, pancsolásig minden van benne, és azt a táncot, amelyikben én is táncolok, az első olyan tánc, az pedig az Ite Ha'amatara, ami azt jelenti, hogy a kezdetektől és a teremtésről és a generációk és az élet körforgásáról szól, úgyhogy gondoltam, na jó, abba még beszállok, mert egész jól adom hozzá a vizuális terméket. Én ezt akarom mondani, hogy teljesen autentikus, tehát ezt kb. Várhatósan kell ezt a termékenységnek a táncát eljárni, hátul pedig a fiúk, az ütőegyüttes, hagyományos tahiti hangszerekkel, dobokkal, illetve kiegészülve most afrikai dobokkal is, illetve Serge, akiről megtudtam a mai első előadásotokon, most már én adtam át az információt, hogy Tahitiről érkezett, és azt mondja, hogy amit lát, az teljesen rendben van, tehát tök autentikus, és azt mondja, hogy ezt a helyen Tahitin is így táncolják és így dobolják, úgyhogy fiúk is készen? Akkor nagy tapsot szeretnénk kérni a Manahiti táncegyüttesnek.
a Manahiti Táncegyüttes, akik évek óta állandó fellépői az Utazás kiállításnak, a Vég Teodóra és Lőrinci Hunor házaspár által alapított Manahiti Táncegyüttes. Ők ketten fél évet töltöttek Tahitin, tehát ezt a táncutást és ezt a dobfutást nem YouTube videóból tanulták meg, vagy nem szakkönyvekből, hanem a helyiektől hozták haza, ott tanulták meg fél év alatt Tahitin. Szóljon nekik a taps! Köszönjük a lányoknak, köszönjük az ütőegyüttest alkotók